Üdvözlöm Önöket! Október 16-án, szerda este 9-kor egy nagyon híres művész lesz a vendégünk. Azt is mondhatnám, hogy egy korszaknak a lenyomata, jelképe, több mint 50 éve van a pályán, és változatlanul meglehetősen népszerű, minden albuma aranylemez lett. Korda Györgyről van szó, aki most kezd majd bele egy országos turnéba, és a póker közvetítései is meglehetősen népszerűvé tették még inkább. Tehát szerda este 9 órakor várom Önöket Korda Györggyel, ezúttal is várom a telefonjaikat, a Skype-jaikat, és megint lesznek ajándékszínház jegyeink is. Viszontlátásra!